nem figyel, nincsen dolga senkivel, nincsen tolla, nincs papírja, minden versét újraírja, újra minden mondatát, újra és tovább. Látni kell, hogyan szeret és válni kell, kiket szeret és mennyire, aki nem kíváncsi senkire, nem kíváncsi rá se más, ő a hallgatás. Nem szeret, letolták sorsát Istenek, mint részegek a kisgatyát, nem hordható tovább. Ő is új sorsot remél, kényes vak szegény. Nem figyel, nincsen dolga senkivel, nincsen tolla, nincs papírja, minden versét újraírja, újra minden mondatát, újra és tovább. Látni kell. Ági. Szerelmes vagyok benne. Jó, azt van. Folytasd. Én ott hozzáadom, tudom. Ezt a Juhász Gábor írta. Ja, hát hogy nem találtam te. Ezt nem én találtam. Egyébként egy tapsot megérdem. Nagyon szépen volt, basszus. Tök tiszta. Nagyon szép. Most elénekelem a Semmiképpen. Jó. Hogyha emlékszem rá. Ezt én találtam. Mindenek ellenére még szól az ének, az ének szól a szívben, csak víz maradt a vízben. Mindeneket szeretve, még szól az én, a lecke, minden van elfelejtve, s míg elfelejtve minden, van némasága nincs benn, a némaság még néha, még énekel, még lép, még belelép a szívbe, az üres tomboló vízbe, és mindennek ellenére már nincs szükség reményre, reményre semmiképp. Jó, ezt Úristen, egészségű! Nagyon jó vagy van. Nem kérem meg ilyen borzalmat. Egy gyönyörű. Érjük még magában. Annyival. Annyi kezdett. Azt hittem most a... A sört azt ide, nézzük meg a kérdést. Azt ilyen... Tamásnak se tetszett az elő. Én nem tudom, lehet, hogy jó, csak nem tudtam rá figyelni. Én imádom azt az elejét. Itt van. Ja, azért soros. Hát transzport nem tudja hozni. Ja, de akkor ezt... Na. Ja. Ennyi? Ó, pedig olyan jó volt. Tök szörülök. Fizetünk. Bedobáljuk a pénzt. Tessék. Nem, megyek. Akkor csak Tessék. úgyis jó. Tiéd. Próbálok.